Azért választottuk a mai alkalmat erre a sajtótájékoztatóra, hogy ezúton is tiltakozásokat fejezzük ki az ellen a törvény ellen, amit most fogadott el a országgyűlés. Papcsák Ferenc zuglói polgármester, illetve képviselő, egyéni képviselő javaslatára, ami szerint a Városligetet, a 100%-os állami tulajdonú Városliget ingatlanfejlesztő ZRT gyakorlatilag különösebb kontroll nélkül arra a célra használja fel, amire akarja. A kormányzati elképzelésekben az szerepel, hogy a Városliget turisztikai célú fejlesztése, illetve családbaráttá tétele lenne a cél. Ezt mi megkérdőjelezzük. Itt a kerületben már tapasztaltuk azt, hogy Papcsák Ferenc a kerületi ingatlanokkal, illetve a kerületi vagyongazdálkodással kapcsolatban is érdekes elképzelésekkel rendelkezik. Kicsit az a érzésünk, hogy kecskére bízzák a káposztát, ugyanis vannak olyan elképzelések, miszerint Papcsák Ferenc képviselő úr lenne ennek a ingatlanfejlesztő ZRT-nek az elnöke. Mi ezt a lépést azért is kifogásoljuk egyszer, mert a kerületben nem volt semmilyen társadalmi egyeztetés erről a döntésről. Úgy érezzük, hogy némileg elhárdálja a kerület ezt a vagyonelemét is. A képviselőtestület sem döntött erről. Ez a Papcsák polgármester úr egyszemélyi döntése volt. Nem azt kifogásoljuk, mint ami a tervekben szerepel, hogy a múzeumoknak adnak majd teret, illetve fejlesztik. Ezt mi jónak tartjuk, jelen esetben úgyis a kormány a kultúrában és a oktatásból pénzt von ki. De a mi elképzelésünk az, hogyha ilyen célok vannak, erre jobb helyszínt is lehet találni. A mi alternatív javaslatunk elsősorban a Józsefvárosi pályaudvar lenne, illetve a Négy Tigris piac környéke. Ott ilyen ingatlanfejlesztési beruházást a úgynevezett rozsdövezetbe nyugodtan meg lehet valósítani. Azt se tartjuk jó ötletnek, hogy az állami kezelésbe kerül ez a terület. A mi véleményünk az, ugyanúgy, mint a Margit-szigetnél vagy a Normafánál, hogy a főváros lenne ennek a igazán jó gazdája, de a mostani tervek szerint nem ez valósul meg. Az LMP azon túl, hogy kifejezi a tiltakozását ezen lépések ellen, próbálja a társadalmi egyeztetést saját kezébe venni, azokat a civil szervezeteket, kezdeményezéseket, amivel ez ellen tiltakoznak, megpróbáljuk összefogni, és jövő év január közepén erről szeretnénk majd egy fórumot is rendezni.